Na, sziasztok! Nagy Larion vagyok, Nagy FL. Aki nem ismer, de gondolom mindenki ismer, ugye már máshol nem hirdettem sehol, csak Azkefán. Na, szóval, ja, mindegy is, nyelvtelen. Na, ennek mi a faszom? Ennek a csatornának nem lesz nagyon különösebben olyan jellege, mint a YouTube videósoknak. Én nem akarok itt YouTube-on népszerű lenni, nem akarok pénzt keresni, nem akarok YouTuber lenni. Azért van, mert rengeteg, több mint 12 vagy 13 ezer kérdésem van, amire nem tudok válaszolni. Szóval ez azért van, hogy itt összefoglalva egy párat meg tudok válaszolni, amit esetleg Azkefemen nem tudnék, vagy bármi ilyesmi. Lehet ugyanúgy kérdezni intim dolgokat is, vagy akármit. A lényeg, hogy legyen kérdés. És hát nem az, hogy legyen, mert épp az a kérdés rengeteg van. Csak annyit kérek, hogyha ugye ez Facebookon van, ide kapom a kérdéseket most. Hogyha már az előttetek lévő mondjuk feltette azt, amit te szerettél volna, akkor azt ne. Most nem szeretném még egyszer elmondani majd, hogy nem is lehet, nem is úgy mondanám, mert... Na, nem húzom az időt akkor. Ja, meg annyit akarok még, hogy a minőség az ilyen lesz, egy iPhone 6-os kamera, mert nem húz engem ez a videózás dolog. Nem fogok 200 000 forintos kamerát venni azért, hogy 5 szemcsével jobban lássatok. Szerintem így is láttok. Jézusom. Milyen fejem. Na, akkor nézzük. Az első kérdést Juhász Amina tette fel. Pontosan mióta vagytok együtt Rinával? Lassan 2 éve, 1 év 8 hónapja, június 29-én jöttünk össze. Hát átmúlt júni 30-ra, de hivatalosan 29. Második kérdés, Németh Norbert. Tetszik az Azk? Hát, ha nem tetszene, nyilván nem csinálnám. Nem? Ez egyértelmű. Valamit nem tett, amit nem szeret az ember, azt nem fogja megcsinálni. Vagy nem fogja tovább csinálni. Szóval, amire itt vagyok, tetszik nyilvánvalóan. Harmadik kérdés, Szegedi Petra. Hogy nem mondtad még meg az Azkot? Hogyha most azt mondom neked, nézzük a te helyzetedet. Mondjuk neked egy nap kapsz olyan 400 kérdést, olyan durván olyan 800-900 ember, aki úgy nézi az Azkodat, ahogy így láttam nekem, csak hogy most éld vele magad te. Nem lehet megunni. Szóval minden nap szeretnek, vannak utálók is, nem érdekelnek azok amúgy különösebben. Na szóval, hogyha minden nap ennyien néznek, minden nap ennyi kérdést kapsz, ennyi szeretetet szavakkal, ugye mással nem tudtak, csak szavakkal, nem lehet megunni. A negyedik kérdés az Kincsi Anna Rácz Szabótól érkezett. Milyen Rinával a szex? Hát... nem lehet szavakba önteni. Szóval jó. Rettenetesen nagyon jó. Puszillak, Rina, hogyha nézed. Igen. Szóval jó, nagyon. Ötödik kérdés. Stefán Zoé Hanna. Remélem jól mondtam. Gondolkoztál már azon, hogy abba hagyod az askot? Hogy jött az, hogy elkezdesz askozni? Gondoltad, hogy ennyien fognak olvasni, követni, lájkolni? Nem, egyáltalán nem gondoltam, mégpedig azért, mert nekem 3 évvel ezelőtt volt egy ugyanilyen Azkefen oldala, senki nem nézett szinte, totál, mikor még úgy annó bejött, szóval nem gondoltam. Felfoghatatlan is, így egyben, hogy azért jó, most ott van, hogy 4000 online követő, hogy szám, de minden szám mögött van egy ember. Szóval itt Kesztölcön, ahol lakom, olyan 2700 körül laknak. Szóval majdnem több, mint a falunk közösségének a 2-szerese nézi az Azkefen oldalon. Azért ez rettenetes. És még nem is vagyok olyan kategóriában,
Ausztráliában valakit több százezeren követnek. Pénzes Adrián. Mi volt eddig a legszórakoztatóbb dolog az életedben? Fú, hát ez sok volt igazából, így inkább amióta így Rinával vagyok, ugye akkor azóta megyek így össze-vissza vele minden, amióta vele vagyok, meg amióta kickboxozok, már szinte bejártam már fél Európát. Igaz, nem láttam semmit az országokból, mert csak mentünk, jöttünk, bunyóztunk. Nem tudom. Fehér Emese. Mit szerettek együtt csinálni? Mindent. Szóval enni együtt teszünk, fürödni együtt fürdünk. Nincs olyan, amit nem tudnánk együtt megcsinálni, vagy inkább nincs olyan, vagyis kevés. Na. Szóval sok olyan dolog van, amit ketten tudunk végrehajtani. Ja, fú, de hülye vagyok is. Vivian Csire. Ja, neked te mondtad, hogy mondjam ki a nevet, szóval Csire Vivian, Vivian Csire, Vivcsi, Csircsi, minden. Na, mit gondolsz a mostani lányokról, generációkról? Mikor kezdted az aszkot? Nagyon sokszor olvasom az aszkot. Nem tudom, mert attól függ, milyen közben vagy. Szóval, ha te ilyen tanult közben vagy, akkor te biztos nem fogod azt mondani a lányok, hogy ez is, ez is, ez is, ez is, ez kurva, vagy ez is, ez is, ez ingyen baszik. Szóval, ez attól függ, hát én olyan helyen vagyok, ahol inkább a lányok ilyen egy éjszakások. Ennyi. Szóval szégyen. Mikor kezdtem az aszkot? Kevesebb, mint 4 hónapja, de több, mint 3 hónapja. És köszönöm szépen, hogy nagyon sokszor olvasod az aszkomat. Hollósi Helén Mária, mi volt életed legszebb, legjobb döntés? A legjobb mindenképp, hogy megkérdeztem Annát, hogy akar-e valami több, mint barátságot. A legszebb az, hogy igen mondott. Patrik Kozel, milyen érzés az, hogy ilyen sokan követnek? Nagyon jó. Szóval ezt most nem tudom annyit mondani, hogy nagyon jó, mert nagyon jó. Viszont nem annyian követnek, nem követnek, de nem annyian nézik az aszkamat, mint amennyi követem. Gréti Fazekas, melyik országba akartok majd el? Bocsi, csak előbb megtelt memóriám. Na szóval ott tartottam, hogy Gréti Fazekas, melyik országban akartok majd elköltözni Rinával? Én Amerikában mindenképp kaptam is egy munka lehetőséget. Csak elsőnek lerakom a jogosítványt, Rinalom a szakmát, én is a szakmát, és majd utána Floridába lehet, hogy kiköltözünk ketten. Meg anyu, meg hugom, meg a családja, gondolom, aput nem visz. Viszont sok hely van, olasz, görög, nem tudom, napos helyre. Dékányimó, mit érzel, amikor Rinával vagy? Hogyha ezt megkérdezed másfél évvel ezelőtt, akkor azt válaszoltam volna, hogy jót. Most viszont nem tudom, mennyi lehetett hallani, most viszont szóval, most megkérdezed ezt másfél évvel ezelőtt, akkor azt mondom, hogy jót, de hogyha ahol most megkérdezed, akkor inkább, hogyha ő nincs itt, akkor mit érzek, és hiányt érzek. Nagyon bölcs vagyok. Csak Zsófi. Top 10 álom, amit valóra akarsz váltani. Hát, igazából én már nagyjából elértem, amiket eddig így tini fejjel álmodtam. Top 10 álom. Hát mostanában inkább a jogosítvány szakma, pincér szakma, érettségi, ez van így. Normális munka, család, hát talán ennyi. Dominik Radák, mit üzennél a 10 évvel ezelőtti önmagadnak? Jó hülye voltál, hogy elkezdtél cikizni. Na hát ennyi lett volna az első ilyen nagy a felválasz, kérdezz felelek videó. Ha tetszett, lájkold, vagy oszd meg. Ennyi. Szóval köszönöm, hogy itt vagytok, legalább ennyien. Sziasztok!